Itt vagytok? Persze, a Romi is. Mindenféle ebbe a házba. Veletek is történt valami? Egy öreg asszony ott ült az ága mellett. Öreg asszony? Aha. Annak meg valaki beszólt, nálunk meg azt a szélcsengőt megizéltem. Szerintem maradjunk együtt, aztán most... Együtt, itt feküdjünk, nem? Nem tudom, hogy a bulival is mi lesz kellett. Hónap megyek innen, tippni. Nem lehet pihenni. Megyek haza. Akkor a kutyára megvettük ezt a hangot is, hogy mi. Nem tudom, mi lesz. Félelmetes ez a ház, gyere. Te! Basszor, ez az öreg asszony! Aki megjelent! De ideges. Ilyen fiatal? Milyen fiatal volt ezen a képen? Durva. Jó napot! Jonathan atyával szeretnék beszélni. Köszönöm, várok. Jó napot, atyám! Azonnal jöjjön ki, itt valami nem stimmel a házba. Mind a hárman vagyunk itt, mind a hármunkkal történt valami este. Igen, itt a Petőf. Mi? Ki halt meg? Nem tudunk semmi, valami öreg nőről beszéltek. Hát az egyik haverom a macit látott, akkor nálunk megmozdultak a izék, fenn a falon. Másik haverom egy öregasszonyt, azonnal jöjjön ki. Köszönöm. A gyerekek. Nagyon fél. Nagyon ötlet volt, hogy felhívtál. Aztán valahogy el is kell menni innen. Tolna megy a legjobb papja, már tisztelvégzett őrződik. Nem érdekel engem. Reggel tipli. Ki az? Ez az a... Jó estét. Jó estét, atyám. Köszönjük szépen. Áldjon meg minket, atyám. Valami nem Jó történt. estét. Mi a probléma? A háznál valami nagyon rossz történt. Mindegynek. Rossz valami. Megjelent egy öreg asszony. Öregasszonyt láttunk, macit, zöld. Furcsa dolgok történnek az egész házban. Egy pillanat csöndet kérek. Érzem a gonoszt. Tördögőzést kell végeznem. Valami segítségét kérem majd ehhez. Miénket? Igen. Mit tudunk segíteni, atyám? Hát, majd elmondom a többi teendő. Először is. Körbevezessük azt? Igen, nézzünk körbe. Jöjjön az. Jöjjön. Köszönöm. Jöjjön. Érzem. Közel van. Itt, ide nézzünk be. Nem mehet, dolog. Menjen ki azonnal. Santus, Espiritus, Santus. Menj innen. Távozz tőle. Atyám, nem sikerül. Mi ez? Mi az atyám? Atyám! Uraim, én ezt nem vállom. Atyám, Atyám! Atyám, ne hagyjon itt minket! Ne hagyjon itt minket! Akkor Romi, te hozd a táskát, én meg hozom a kulcsot. Megvan minden? Megvan. Tűnjünk el, Akkor menjünk. Minél gyorsabban tűnjünk el. Mi az? Engedj le! Menjünk innen! Siessünk, gyerekek, siessünk! Húzás! Menjünk! Tűnjünk innen! Házban valami nem stimmel, segítsen rajtunk. Nagyon félünk. Nagyon félünk. Ha ez oda megy a legjobb papja, már kiszervezett többet. Igen, ki az?
Jó estét! Jó estét! Segítsen nekünk valami, nem stimmelik találszom. Köszönjük, hogy Tök furcsa dolog például. kitetszett fáradni után. Gyerekek azonnal el kell. Azonnal tűnjünk el! Mi ez?